Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 44. részénél Magyarországgal, ahol egy röpke 35 000 font pénzért háborúzgatunk itt az osztrákokkal. Szóval folytassuk is, tovább lássuk, hogy mi lesz ebből az egészből. Ha jól emlékszem, én védekezésre raktam, mert hogy elvileg arról volt szó, hogy akkor én most már innentől kezdve kivárok, de nem akarom kivárni, míg összeroppan az osztrák gazdaság, szóval én amondó vagyok, hogy menjünk és támadjunk mindenféleképpen, mindenféle úton és módon. Az államkasszánk az nem éppen remekel, le is zárom itt az építkezést, hát ha egy kicsit visszafogja a költekezés, jó van, visszább is fogja, nagyon jó. És már jön is az első csata, amit már elkezdtünk, viszont sokkal jobb hadseregünk van, tehát átvágunk rajtuk, mint kés a vajon. Feljebb vettem az időt, most már maximum pörgetem az időt, mert úgy vagyok vele, hogy most már egy röpke, mennyi? Konkrétan 18 év van a játékból vissza, és ugye mivel kim van már az 1.3-as új patch, szóval szeretnék majd arra áttérni. Nem hiszem, hogy én már itt ilyen... Ohó, győzelem! Nem hiszem, hogy én már itt bármit össze fogok már tudni hozni még ebből a streamből, hogy merre, hova haladjunk. Szerintem így első blinkre nem sikerült rosszul igazából a magyar függetlenedés, és az, hogy az 1900-as évek közepére hol fog tartani majd Magyarország. Na, közben választások vannak, és a konzervatív párt az, aki ők, és a katonaság a patrióta párt, itt az 1918-as években. Miért akartam őket, vagy nem tudom, vagy ne is szóljak bele, aztán jó van. Azt mondja, hogy patrióta párt kap, vagy visszamegy a patrióta párt. Hát... Én ezt választom. Na. Közben még milyen... Mert te mi vagy? Te jingoista vagy, és moderétre váltaná, avagy reformerre. Igazából törvényekből mi már meg vagyunk, tehát igazából nekem jó a moderét. Közben javítjuk a kapcsolatot Poroszországgal, Portugáliával és a franciákkal, hogy azért annyira ne utáljanak minket. Konzervatív párt kapjon, hát kapjon, hát most igazából nekünk így ebből a szempontból mindegy, Dalmáciába épülnek. A dolgok befektetőinktől nagyon jó. Na, és Ádám az új elnöke Magyarországnak, konzervatív párt nyert 67,7%-kal a patrióta párthoz képest, ami azt jelenti, hogy hogy ideológiában ennyire jók vagytok ti ketten, hát akkor gyertek befele. Nekem ez így teljesen jó lesz. Na, nézzük át akkor a törvényeket, ha már itt tartunk, de nem hiszem, hogy... Igen, talán ezt akartam annól bevezetni. Ugye ez ezeknek ad. Hát próbáljuk meg ezt bevezetni. Beszélgessünk is egy kicsikét, mondjuk egy... Nem. Nekem a sorkatonaság az tökéletes, és azt mondja, hogy növeljem a hadsereget a duplájára, vagy egy koncesszióra jutnak. Jussatok koncesszióra, én mondó vagyok. És így a támogatottság 57 a 27-hez teljesen korrekt.
Na, osztrákok, adjátok meg most már magatokat. Ugye az osztrák háborunk az lényegében a pénzért folyik, és azért, hogy megalázzuk őket. Igazából elvileg meg is adják. Hát akkor tudjátok mit? Legyen így. Zárjuk le akkor a háborút. Köszönjük szépen. Egy röpke, mindjárt mutatom nektek. Egy röpke, itt is van. Röpke 37 000 pénzért szálltunk hadba. Na hát azért az így nem rossz. Na, meg is nyertük ezt a háborút. Na és akkor Ádám, a miniszterelnökünk, aki Svoj Ádám, a kispolgárságból érkezett, a konzervatív párt vezetője, aki egy honorable, kicsit szeretik az emberek, és amúgy egy viszonylag jó politikus. Oké, hát sokra nem megyünk, intézményi rendszereink azok már rendben vannak. Oké, technológiában pedig a katonasságra vagyunk rákattanva elég durván. Amellett, hogy az innovációnk az roppantul, nem túl sok. Ja igen, ha jól emlékszem, itt igen, itt a katonasságban azért nem nagyon haladnak itt a dolgok, mert hogy elvileg most már utolértük végre a nagyokat, és így már nem terjed semmi, ahogy a szociális fán, de a szociális fán terjed azért, és gyártási technológiában pedig egy picit vagyunk lemaradva. Így van, 2 terjed, ide katonai nem is terjed. Tehát igazából a katonaságban felvettük már a versenyt a többiekkel. Jó, hogy áll a piacunk? Rengeteg gabonánk van, tök jó. Üvegből hiányunk van, acélból relatíve hiányunk van, robbanóanyag és műtrágya. Ezen kívül a vonatból nagyon durván. Jó. Akkor ezeket lehet, hogy én folytatom is. Lássuk, hogy mennyi mínuszba megyünk. Igen, kiforrong, miért forrong? Radikális mozgalom, mit szeretnétek? Ja, hogy mert én ezt akarom bevezetni, és akkor ezért ti most elkezdtetek forrongani. Értem. Na jó, mi lenne, hogyha én így most már így elég volt belőletek. Téged nem tudlak, téged se tudlak elküldeni? És téged se tudlak elküldeni. Ja, azért, mert ugye most forronganak, szóval ezért nem tudom őket elküldeni. Hát ezt nagyon örömmel hallom. Na, lássuk csak a törökökkel mi újság van. Diplomáciai incidens van a törökökkel. Anatólia, igen. És a törökök kapnak egy ilyen gyönyörű módosítót. Viszont benyelek 14 infemit. Most akarok én a törökökkel bármit is bohóckodni? 18 000-es seregük van. A világ harmadik legerősebb hatalma és a világ harmadik legerősebb powerblockját irányítják. Powerblock, na csak hogy ki is tudjam mondani. Aha, rivalizálom, embargózom őket. Nekünk hogy áll a hadseregünk? Sehogy. Jó, hanyagoljuk ezt, jó katonaság, mert hülyeség, amit mondtok. Na, tök jó. Az ellenség az ellenség. Brazil Society, igen, Brit Kongóval változna a kapcsolatunk, vagy... Tudjátok, hogy csatlakozzatok oda. Most bánom is én. Na, ti meg jó lenne, hogyha nem nagyon forronganátok. Viszont hála az ének az államkasszánk az megint úgy nagyjából rendeződött. Na, amúgy mi újság így a
a nagyvilágba. Franciák, ahogy látom, bulizgatnak, megint csak a britekkel újfent. Az igen. Hát itt mindenki akar mindent, ahogy látom. Szép, szép. Ezt meg kell hagyni, hogy szép. És kik vannak benne? Britek oldalán. Törökök, ja igen, ezzel nem akarok a törökökkel bóckodni, mert a britek ott vannak. És a britek is amúgy alapesetben komolyak. Franciáknál meg igazából a francia gyarmatvilág. És... hát... meglátjuk, hogy mennyire kiéleződő majd ez a háború. Na, Strike-nak legyen már vége. Úgy tudnám értékelni. Ez mi? Agrikultúra. Aha, biztos. Na, törvénykönyv. Igen? Mi történik? Miért történik? Ez engem nem érdekel, köszönöm. Na, ez mi? Ja, a Magyar Kongó. Ó, gyarmatosít a kis kongócskánk. Hú. Ez itt buli. Ja, és itt gyarmatosít. Oké. Van katonád? Hát nem túl sok. Jó, hát akkor... most erre nem tudok mit mondani. Menjél, légy szíves. És ugorj be oda. Kicsit nyírbáljuk meg itt őket. Jó. Na, közben az üvegipar az épülget. Na, plastik kikutatva. Nagyon jó. Na, és ez nekünk... aha, olaj. Hát olajból nekünk elvileg roppantól nincs semmink. Jó, én privatizálok mindent, skacok. Jó, légy szíves. Ha a befektetőinknek van pénze, akkor legyenek kedvesek ezt így megoldani nekünk. Azzal is hát, ha szerzünk már végre még egy kis pénzt. Na, aranybányákat is privatizáljam. Nem, az aranybányákat nem privatizálom. Azokat nem. Azokat meg nem tudom, mert azok gondolom ilyen külső befektetések. Jó. Aha, üveg. Igen, az üveggel bajba vagyok jelenleg. Jó, ez mi? Jó, ez szén, azzal el vagyunk. Filmipar, igen. Kabinet. Én erre nyomom. Aha. És hogyha erre nyomom, az úgy még nem jó. Ja igen, mert itt átállítgattam szerintem. Na jó, mindegy, legyen ez, mert ugye ez ad építési pluszpontot. Tehát, hogy hatékonyabb az építés. Szóval menjünk fixen ezzel, én a mondó vagyok. És lehet, hogy most már az áramot nem ártana bevezetni. Nem lenne hátrány, ha lenne áram az országba. És terjed az új technológia, ami katonai, nem katonai. Ez gyártási technológia lesz ez. Én már megvárom. Én megvárom már az új katonaságot. A mondó vagyok. Lehet, hogy sok lesz. Na, azt mi? Japánra. Japánra nekem miért van szívességem? Japán birodalom. Hello, szia! Beszélgessünk, tárgyaljunk valamit. Milyen erősek a japók? Ha már itt tartunk. Jó, gyengék vagytok, japók. Én értem hogy ti
nagyon szeretnétek velem szövetkezni, de én annyira nem. És mi lenne, ha hagynátok, hogy befektessetek? Nem akarok befektetni, nem. Nem, most már nem szeretnék így a játék ezen szakaszában már ezzel foglalkozni, viszont ha tudtok nekem küldeni valami szépet, mondjuk teát, akkor azt küldhettek nekem. Azt nagyon szívesen elfogadom, és felhasználom az obligation-t. Küldjetek nekem teát, mit szóltok? 25 éven keresztül. 65%. És elutasítják. Oké, hát felhasználtam ezt a befolyást, megpróbáltam. Ez itt mi? Miért van ez itt? Mert lázadás van, Galícia Lodoméria fundamentalisták. Wow. És ez mit akar? Ők kicsodák. Jó. Mindegy. Nyerik 57%-ra, szóval én nem fogok itt ezzel nagyon foglalkozni. Na, közben lassan kitör a gyarmatháború. Igen, lehet, hogy sok lesz az. Kevés a papír. Talán. Nem is tudom. Hú, te jó ég, milyen háború van. Igen, tudom, hogy a japánok elutasították. Nem kell újra mondani. Na, szóval igazából nem tudom, hogy mit fogunk még kihozni így a játékból, mert azt terveztem, hogy mondjuk megszereztem volna itt az aranyterületeket a britektől, de hát sajnos nem úgy alakult. Kongoli radikális mozgalom. Szóval, igen, ezt így nem tudom pontosan. Kik foglalnak itt ennyire durván? Hedzai? Hedzai ennyire erős? Nem mondjad már. Ezt én nem akarom elhinni. Nem, csak gondolom a francia hadsereg is ott van vele. Ramcsik is itt vannak. Szép. Na? Elbírjátok? Hogy küldjek katonákat? Ejha. Muszáj leszek mozgósítani. Ó, hát miért nem bírtok el velük? Komolyan mondom. Na. Tessék. Tessék lerendezni ezt a belső visszájt. Amcsik partra szálltak. Nem is kicsit. Az 1.13-ban amúgy nagyon durván átalakították, most hát ténylegesen kellenek a hajók is ahhoz, hogy most már nem az van, hogy fogod és akkor itt megfogod a katonákat, és azt mondod, hogy jó, akkor én, ez itt ugye, itt vannak a katonáim, ez itt menjen át erre a frontra. Nem, nincs ilyen. Most már az van, hogy ténylegesen kell a flotta is hozzá ahhoz, hogy el tud cipelni szépen a katonáknak a fenekét a világ egyik végéből a másikba. És igazából, ha belegondolunk, amúgy logikus, mert tényleg az. Tehát, hogy most erre nem tudok jobb kifejezést, hát most basszus, ha nem tudtad hordozni őket, nem volt elég flottát hozzá, akkor most csónakokkal leelveztek, tehát hogy nem igazán volt annyira reális ebben a verzióban, amiben most mi játszunk, ugye ez az 1.12.4, szóval igazából én, megmondom őszintén, egyetértek vele, igen, megnehezíti viszont a játékot cserébe, tehát hogy itt ugye a flottára még jobban rá kell kattanni, és csinálni kell, de hát na, most nem tudunk sajnos mit csinálni. A játékfejlesztők így döntöttek, de mondom, összességében én a mondó vagyok, hogy szerintem egyáltalán nem volt egy rossz ötlet ezt tőlük. Na és akkor bevezettük ezt a Corporization Uniót, vagy minek hívják ott, ami valami új gyártási mechanizmust ad, erről álltunk át, tök jó. Na, ti lehiggadtok most már? Na, automobilra való.
dolgok is megvannak, és ők nem fognak lehiggadni. És megvan. Az a háború is. Nagyon jó. Jó, még 3 év. Lehet, hogy kellene nekünk... Szén. Szén is kell. Nézzenek oda. Igen. Aha. Na, Szlavóniába épül egy... Ugandába találtunk közben gumit. Ti föl fogtok lázadni. Mindenféleképpen. Most gyerekek, mindenki is lázad? Ki lázad? Az értelmiségnek, hogy lecsökkent az ereje. Erre már nem is emlékszem, hogy miért volt így. Igen, igen. Jó. Oké. Na. Homestanding. Ugye ez a magántulajdon jog lényegében. Vagy agrikultúra. Vagy kollektivizálás. Kultúra. Hát nem is tudom. Ez miben lenne jobb nekünk? Vagy több, aha, csak így a farmerek kapnak plusz politikai erőt. Vagy azt mondom, hogy plusz 75%-kal a pénzügyi negyedek befektetnek az alapvető hát az agrikultúrába, tehát a növényipar, stb. Ezekbe hát a kajaiparba lényegében, meg gyapot és társaiba. Úgy gyártási mechanizmus. Bizánc, aha. Igen. És mit kapcsol le? Nem tudom, nekem ez így megfelel. Jó, mi van még, amit esetleg meg tudnánk változtatni? Nagyon régóta ateisták vagyunk, nem? Maradjon így. Maradjon így. Ha mondó vagyok, hogy maradjon így. Multikultúra mindenféleképpen természetesen. Egy pártrendszer. És egy érdekes gondolatmenet itt a játék vége felé. Jó, hát az maxos, oké. Női jog megvan. Igazából nekünk már úgy tényleg nem parlamentáris lehetne még, hogy ne legyen büntetés. Hát ha már így alakult, tudjátok mit. Ám legyen. És jussunk koncesszióra. A mondó vagyok. Azt hagyd szóljon. Na, ti azt szeretnétek, ugye? Ti azt szeretnétek? Na, jó lenne akkor, hogyha leiggadnátok, jó? Na, mi újság van itt? Errefelé? Van valakivel befektetési jogunk? Dai dekrétum. Ja, Oroszországgal van védelmi paktumunk. Figyelj már! Én ezt újra akarnám tárgyalni, és azt mondom, hogy kiveszem. Ez úgy nagyon nem tetszik nekik, viszont adok katonai asszisztációt. Na, mit szólsz? Egyelőre jó. Nem akartok nekem küldeni valamit? Azzal is... Ó, dehogy nem. Küldjétek csak. Hogy... Hardwoodot is szeretnétek nekem küldeni. Én benne vagyok. Így lehet egyezkedni igazából, ki kell használni a játék adta lehetőségeket. Egyezkedni kell a nagyokkal úgymond.
Nem, mint hogyha mi nem azok lennénk, ha-ha-ha. De érdemes velük így egyezkedni. Most igazából azt csinálom, hogy a diplomácián keresztül, tehát ők, velük jobb lesz az elfogadása így ennek az egész egyezménynek, hogy ők nekem küldhetnek cuccokat, ilyen termelt javakat, ami érdekes, de hogyha mondjuk logikusan végig gondoljuk a dolgot, hogy ez miért lehet, akkor az azért lehet, hogy ez nekik kikerül a piacról, hogy elküldik nekünk, és ugye emiatt maxolva van már, és emiatt ugye náluk meg ugye hiány keletkezik, tehát tudnak többet termelni. Miközben azok a munkahelyek is megmaradnak, és így egy ilyen kéz a kézben megy a dolog lényegébe. Na, hát oké. Adok katonai asszisztációt, azt így szeretitek, azt így szeretitek, igen, egy védelmi paktum. Ők befektetni én hozzám egyáltalán nem akarnak. És még mindig mínusz 24. Obligation. Ott van. Mit tudnék még felajánlani? Azt mondja, hogy likőrrel ne kereskedjek, hússal ne kereskedjek. Ez mindjárt adna 22-t. Az, hogy én a világpiacon azt mondom, hogy nem vagyok, tehát nem fogok kereskedni hússal a világpiacon. Érdekes. Ne kereskedjek hússal a világpiacon. Ők most küldenek nekem egy csomó motyót. Az tök jó dolog. Igen, egy védelmi paktum. Avagy nem védelmi paktum, hanem mondjuk egy konkrét szövetség. Na jó, figyelj, hogyha én konkrét szövetséget akarok veletek kötni, oroszok, akkor hajlandó vagyok egy-két ilyen érdekes dolgot bevállalni. Mint például... Jó, hát a gyarmatosítást azt már hagyjuk. Tudod mit? Én hajlandó vagyok hússal nem kereskedni, tessék. És akkor azt mondom, hogy ne legyen tarifa. Tehát én garantálom nektek, hogy a húson nem lesz tarifa. Tessék. És nem lesz tarifa a likőrön se. Tessék. Van még, amire szeretnétek kérni ingyenességet, hogy vihetitek? Nem, mint hogyha nekem aztán olyan sok lenne amúgy belőle. Ez ilyen tranzit vagy micsoda. A likőrre azt mondja, hogy az... Jó, hát akkor likőr. Tessék, hús. És akkor egy katonai szövetséget fogunk akkor kötni Oroszországgal. 25 év, 85%. Na lássuk, megadja el 85%-ra. Az igen. Elutasítják 85%-ra. Az szép. Hát akkor marad így. Ez van. Ez van, akkor marad így. Jó, embargók. Nagyvilágba. Na, rivalizációk megszűnnek, ki nem rivalizál. Az osztrákok a poroszokkal. Hát az osztrákok azok igazából már csak pú, szegénykék. Azon csodálkozom, hogy a poroszok azok nem estek úgy ténylegesen nekik a német egyesítés miatt. Jó ég. Törököket bucira verik. Figyeljetek már amúgy. Hát de jóba vagyunk. Hát akkor... És mi a gond? Hadseregetek szép nagy. Igen, tisztában vagyok vele. Még mindig, hogy ők is elutasították. És békét kötöttek közbe.
Na, mi történt itt? Franciák megszerezték Suez lényegébe. Perzsiában Makrán meg Kelet kivált. Már nekem nem dereng, hogy itt lettek volna az előbb. És a franciák partra szálltak a briteknél. Akkor ki fognak kapni a britek mégiscsak. Azt a mindenségit. És biza ki fognak. A törököket már kivették a franciák. Tyú. Angol channel. Szép. Szép. Nagyon úgy néz ki, hogy most a franciák fognak akkor diktálni a következő időszakba. Ti nem akartok lejjebb ketyegni? Amúgy. Na, mi van az ámforsszal? Nem. Nem. Sorkatonaság van nálunk, és így is marad. Észak-Erdélybe csökken. Jó. Bevállaljuk ezt a kis radikalizációt. Na, mi beszólhatnánk bele olyanba, ami minket nem érdekel. És ahogy ez se érdekel minket. Na, újabb eset. Provokáció felvidéken. És most ki mit provokál? És miért provokál? Ja, mert azért, mert még mindig itt vannak ezek. Hát természetesen nőtt a esélye, de ez elvileg lejjebb fog kattogni. Na, oké, tök jó. Na, Bulgáriában közben van egy kisebb lázadás. Kommunista lázadás van, és létrejött Dubrudzsa. Szép. Szia, Havasalföld, mi újság van veled? Saját piacával foglalkozik, de még mindig a törökök alatt. Törökökkel mi újság? Nem egy a hudehug. Az én hadseregem meg valamiért... Júj! Franciák vonulnak befele. Szép! Na, ti kik vagytok pozitivisták? És ti mit szeretnétek? És miért nem jó nektek a parlamentarizmus? Úgy őszintén. Annyira szeretem őket. Mindig mindenért, valamiért. Most. Hát mondjuk abból nem ártana, ha lenne. De mi kell nekünk igazán? Mondjuk vas se ártana, üveg se ártana. Motor. Motor. Na, motor. Lássuk. Felvidéken van 4, akkor... Akkor lesz ott sok. Hogy szóljam. Építkezzünk, mert azt kell. Aztán lehet, hogy lassan a hadsereget is egy kicsit feljebb veszem. Hát, ha ne... Gyönyörű. Gyönyörű. A briteknek ennyi volt. A franciák végigfoglalják őket. Na, ebből mi lesz? Így viszont. Mert a britek kikapnak. Megkapják Geledit. Megkapják Ceylont. Kambódiát. Kártát. Bahreint. Az azt hiszem India. Bahrein. Brit West-Afrikát. És Eastern New Guineát meg elvileg elfoglalják. Tehát igazából a britek gyarmatállamának jelentős részét, ugye a felét lényegében viszik a franciák. Szép. Szép. Az igen. Na jó. Motor megy. Ó, sok ideig tart. Mert én amúgy acélépítkezésen vagyok, aha.
Hát de muszáj vagyok felhúzni. Csak azt nem értem, ja persze, mert zavargások vannak, mert lázadoznak minden egyszerre. Miért is ne? Természetesen felvidék lázad. Nem tudnám valahol máshol rakni. Csak higgadjatok már le. Komolyan. Trade Unió kapna plusz 15%-ot. Az vagy én nem nagyon szeretném, de tudjátok, hogy legyen. Azért az úgy szép, nem? Franciák telibe végig gyalogoltak Nagy-Britannián. Na jó, innen folytatjuk. Szerintem. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!